Churchill. If there are bodies to be buried, dig holes and dig them deep. Don't do this in here. You're taking me away from my baby! Freddie! Later! It wasn't me who shot Freddie Thorne. He trusts me. I told you that. I think I know where the guns are hidden. I want your word that Tommy Shelby will not be harmed if the guns are recovered. It would be an honor to work with you, Mr. Kimber. Nobody works with me. People work for me. Black Star, what does that mean? Black Star Day is the day we take out Billy Kimber and his men. Grace, will you marry me? You deserve better. Is it him? Where is he? He left. With the barmaid. Kundschaft! Csak 2 óra múlva nyitunk. Jöjjön vissza később. Rendőrség! Campbell felügyelő. Baj van, uram? Nézze, tudom. Tudok róla. Arról, amit több emberem is értésemre adott. Mindazon beosztottaim, akik ide járnak. Hogy bizonyos céllal jönnek ide a férfiak. Magyar hangok. Belker Gábor. Mihályi Győző. Artúr, ébredj! Menj haza, fürödj meg, hozd a cuccaid, hozd a fegyvered. Hámori Eszter. Miért? Mi a helyzet? Eljött a napja. Kárpáti Levente. Zöld Csaba. Hozd a szekeret, Charlie. Ma csináljuk. Földes Eszter. Lamboni Anna. Szalai Csongor. Apa Kitty megint belepisült az ágyba. Egy pillanat, és ott leszek. John, mondtam, hogy az ajtót zárni kell. Bárki lehetnék. Öltöz fel. Ma csináljuk. Velem is éppen ma csinálja. 9-re legyen készen. Kopoghatnál. Ez nem a kopogás napja. Katona Zoltán. Add, hogy jól teljen ez a nap. Ne essen baja egy léleknek sem. Srina Krisztián. Vigyázz Johnra, mert annyi minden múlik rajta.
Péter És Richard, Arthurra. Mert magában éppen annyi kárt tehet, mint akárki másban. És Thomasra is. Galbenis Thomas, Tudom, hogy milyen. De miattunk teszi azt, amit tesz. Azt hiszem. Ámen. A háború alatt mindig ezt csináltam. Remélem, ez lesz az utolsó. Ma lesz az utolsó, Paul. Holnaptól nem lesz szükség fohászra. Sinen leszünk. Családi gyűlés, 9:30. Birmingham bandája, Bocs, hogy megvárattam. Nagyon korán van. Igen, az van. Nem aludtam az éjszaka. Mr. Zeng szerint ön igen különleges vendég. Nem akar leülni? Nem venné le a bakancsát? De És ez se kell. Milyen szoros. Közben kimossuk és kivasaljuk az ingét. igen, sokrétű szolgáltatás. Korábban nem járt még ilyen helyen. Az nem számít. Néha idős férfiak jönnek, akik elvesztették a nejüket. Előfordul. Idős férfiak? Idős lennék? Nem, csak én vagyok fiatal. Ha akarja, magát is azzá teszem. Kurva. Kedves Grace, nehéz szívvel írom önnek a levelet. Pontosan tudom, mit tett, és kivel. Ezt nem említem meg a jelentésemben. Azonban vésse az eszébe, hogy én tudom, hogy annak a férfinak adta magát, aki az esküdt ellenségünk. Ez nem egyszerű árulás, hanem az ocsmányság legalsó foka. Ezzel szégyent hozott az apjára. Ami engem illet, végtelenül csalódott vagyok. Maga sutba vágta minden elvét és az örökléssel szerzett becsületét. És mi vitte rá? A szerelem.
Jesszusom, sajnálom, én okoztam? Semmi baj. Maga különleges vendég. Ide ülnél egy percre? Kérlek. Az öltönyükért. Mondjak valami furát? A felügyelő odabent van. Nincs nálam fegyver. Csak a kíváncsiság véget. Azért jött, hogy rendet teremtsen itt. Nem a város szajháiért. Ön épp olyan, mint a többi hekus, aki megelőzte. És miután elmentem, épp ilyenek jönnek majd utánam is. Már nincs miért itt maradnia. Megkapta, amit akart. Igen, elértem, amit akartam. Ma délben találkozom Mr. Winston Churchill-lel. Nem kétlem, hogy elismerését fejezi ki a fegyverek megtalálásáért. És maga most sem tudja, hogy kerültek elő. Helyes. Az szerencse, fia. Hogy én? Igen. Egy dolgot bizton tanultam. Miszerint maga meg én két véglet vagyunk, de közben ugyanolyanok. Mint egy kép a tükörben. Gyűlöljük az embereket. És cserébe ők is gyűlölnek. És rettegnek. Mielőtt leszáll az este, meg fog szakadni a szíve. Akár csak az enyém. A magunk fajta férfiaknak csak az egyedül lét jut. És a szerelemnek meg kell adnunk az árát. Elfelejtszi, felügyelő, hogy ott a családom. Kellemes napot. Gyere ide. Ó, jaj, kicsikém. Jobban el vagy vele, mint én. Hamarabb elcsitul nálam, mert nincs tejszagom. Kimerült. Fektessük le. Az enyémek tomboltak a ciciért. Mindketten. Te nem ismerted a gyerekeimet. Nem, magam is gyerek voltam. Sose beszéltél róluk. Sose volt rá okom. Rágondolni szívszaggató. Ám de ma megvan rá az ok. Ülj le ide. Három és 5 évesek voltak. Sally a 3, Michael az 5, nos, 2 hét ilyen éppen 6. Vasárnap reggel misén voltam. Nincs bocsánat. Egy gyűrt arcú nő mondta, hogy nincs bocsánat. Kimostam és kiakasztottam némi ágyneműt rajtuk egy hotel nevével.
amiket egy rablás során loptak el, és közben fejbevágták az egyik hordárt. Az egyik szomszédasszony szólt a rendőrségnek az ágyneműről. Irigy volt az új lepedőkre. Mikor jött a rendőrség, találtak egy lepárlót, benne még néhány csepp dzsinnel. És ezért elvették a gyerekeimet. Sosem mondták, hová kerültek. Megtették, mert megtehetik, mert gyönge voltam. De a tiédet sosem vehetik el tőled. Tudod miért? Mert Tomi nem hagyná. Mert Tomi nem hagyná, hogy legázoljanak. Tomi az, aki erőt és hatalmat adott a családunknak. Mert tudja, hogyha élni akarsz, meg kell tenned mindazt, amit ők. Azért mondom, mert meg kell neki bocsátanod. Hogy tehetném? Freddy miatta rohad a rács mögött. Valamit tudnod kell napról. Jól van, Freddy. Indulás. Üzenetet küldeni Campbellnek. Nem vihetnek át Brixtonba. Ha Brixtonba visznek, ott megölnek. Freddy. Nem mész te olyan messze, mint Brixton. Talpra! Személyesen közöltem a miniszterelnökkel, hogy a fegyverek megkerültek, aki odafigyelt a szavamra, és még egy mosoly árnya is megjelent az arcán. Csak akkor mosolyog, ha egy ellenlábas a fűbe harap. Felterjesztettem az önnevét az új évkor kitüntetendők közé. Az túlzás lenne, uram. Badarság. Rászolgált. Ha jól emlékszem, többször írt egy beépített ügynökről, egy nőről. Része volt a felderítésben? Megérdemelne némi elismerést. Igen. Hasznos eszköz volt. A korona hűséges alatvalója. Az aktának is ezt kell tükröznie. És mi van azokkal, akik ellopták a fegyvereket? A penge... Sapkások, uram. Ha letartóztatnánk őket, fény derülne az egész ügyre, és ha jól tudom, nem vernénk nagy dobra. Megússzák szárazon? Nem éppen, uram. Tudja, terveim vannak a pengés bandával. Igen, vártunk erre. A többi későbben intézzük. Helyes. Azért hívtalak ma ide titeket, mert ez lesz a nap, mikor leváltjuk Kimbert. A mai naptól tisztelet fog övezni. Ma csatlakozunk a bejegyzett lóverseny bookmakerek országos szövetségéhez. De előtte jöjjön a piszkos munka. Mind tudtuk, hogy eljön a nap. Csak a dátumát nem adtam meg. A Worcesteri pályára megyünk. 1-kor van nyitás, 2-re megyünk. Kimber azt hiszi, hogy Leék ellen szállunk harcba. De hála John munkájának, bájos új feleségével, Leék a rokonaink. Ma reggel megzavartam a munkában, de mindenkit biztosíthatok, hogy John igen sokat fáradozik a béke ügyén. Való igaz. Mi leszünk ott, és Leék a Kimber fiúk ellen. A bukikkal nincs elszámolni valónk. Egy gyors diadal egész Londonig röppentené a hírt, hogy hitünk szerint a törvényes üzleteléshez béke és nyugalom kell. És mi legyen Kimber sorsa? Azt majd én intézem. Van még kérdés? Igen. Zavar valakit, ha újabb résztvevőt hozok? Gyere. Hadd mutassam be a Shelby család
legújabb tagját. Üdv itthon, Héda. Karl lett a neve. Karl Marx után. Aranya verte Karl Marx. Hadd kukkantsam. Vigyázzatok! Tessék, itt van. Épp úgy néz ki, mint én. Főleg a segge hasonlít a képedre. Jól van, ahogy van. Hiszen Shelby. Nos, Héda. Megbocsátasz? Ha igaz, amit Polly néni mond, igen. Igaz. Köszönöm, Tommy. Ki a frász maga? Valaki, aki nem akar megvakulni. Eljöttek hozzám. Közölték, hogy ez lesz a feladatom. Kicsodák? A penge sapkások. Tommy. Ez meg mi a nyavaja? Megjöttek a barátaim. Maradjon lent a földön, vagy szitává lövöm! Tegye hihetővé. Bocsáss meg érte, elvtárs. A rohadt életbe. Nem vitt el az ördög? De Londonban élek. Egy kutya. Befelé. Gyertek csak nyugodtan, mindannyian beférünk. Jól van, fiúk, figyelem! Csak egy sör, meg egy feles, nem több, a házája. Teljes. Töltsük ki nekik. Megvannak a mázsáló jegyek, és a jegyzett bookmakerek listája. A kabátomban. Szép munka volt, Grace. Add csak ide. A következő gyűlésre téged is beviszlek. De hát én nem vagyok családtag. Még lehetsz. Tommy, Majd beszélünk róla, amikor visszajövök. mikor jössz vissza? Szóval így kell lennie ezután, mi? Otthon vársz majd rám, és rám förvetsz. Mikor lesz ez meg az? Hordót kell cserélni. Menj csak, Tony, eredj utána, és alaposan búcsúzzál tőle. Grace. Hey, Grace. Csak tréfáltam. Hey, Tommy, kéne még sör? Ezt intézzétek el! Neki más elintézni valójákat. Tommy, az a helyzet, hogy mire megjössz a pályáról, nem leszek itt. Miről beszélsz? Jól van, nézd. Nem arra születtél, hogy egy magamfajtával legyél. De fordítok a dolgokon. Mire ma este megjövök, az enyém lesz. Az ország egyik legnagyobb, törvényes lóverseny szindikátusa. És akkor más dolgoknak véget vetek. Talán nyitok egy klubot. Hát, mit szólsz? Mint Londonban. És még valami. Neked még él a szerződésed. Egy menő vállalat része vagy. Nem emlékszel? Mindenre emlékszem, Tommy. Sikerrel járok a végén.
Sikerrel járok, majd a végére így lesz. Tudom. Nem beszélek most házasságról. Hisz... Már ismerjük egymást. Beszélhetünk. Egyenlen. Tommy, valami szörnyű dolgot tettem. Jól van. Mondd el, amit nekem mondtál. 2 kocsi halad a Stratford Roadon, és pár fickót felismertek róluk. Mind Kimber emberei, és erre jönnek. Éda! Ébredj a kisbabával! Menj a gyűrűbe, ott sok az ember. Mi folyik itt? Kurvára elárultak. Leadták a drótot, és jönnek Kimber emberei. De ti megbirkoztok velük. Magunk vagyunk. Liék már régen Worcester felé tartanak. Bassza meg! Ki tudta még, hogy mikor akarsz lecsapni rájuk? Azt mondtad, titokban tartottad. Kiknek mondtad el? Csak egy dolog veszi el egy okos ember eszét. A szerelem. A pultos lány volt. Grace-t elintézem. Ha eléd kerül, talán meg is ölöd. Végleg elmész? Úgy hallom, baj van. Fura dolog az ösztön. Többnyire eligazodom az embereken, de nálad... Nézd, mindjárt kezdődik a harc. Jobb, ha nem vagyunk útban. Tudjuk, hogy ki vagy. Tommy is megtudta. A rendőr végül is már reggel megmondta, de a te szádból akartam hallani. Én a korona megbízottja vagyok. Jogomban áll lefogni, és ha kell, lelőni is. Hát kérlek, ne állj az utamba. Ahogy mondtam, az ösztön fura dolog. Tényleg beleestél Tommyba? Töltött a fegyverem. Nem félek tőled. Csak szánalmat érzek. Besugó vagy. Azt hitted, eljössz közénk, és feladsz minket. Máskor is jöttek már a zsaruk, de te mindegyiken túltettél. Ki is vagy te? Egy gazdag ember lánya. Unionista. Ulsteri önkéntes. Neked a hazafiak, a kommunisták, az utonállók, mindegyfélék. A szenny. Aztán jött Tommy. Ököllel mennék neked, hogy lásd, hogyan küzd egy gazdag lány. Az én családom is kemény. Nem. A nőknek ennél több esze van. Miért nem töltesz egy italt? Igazam van? Beleszerettél. Igen. Akkor sajnállak. Végezni akar velem. Ő túl lágy. Lágy? Lágy. Mint te. Megmentetted, amikor jöttek a rendőrök. Most ezért iszunk harc helyett. Tartozunk. Milyen volt a front előtt? Nevetett. Sokszor. Lovakkal akar dolgozni. Kitüntették. Eltörte mindet. Onnan senki sem jött meg ugyanúgy. Tudod, ha majd ennek vége, meg is bocsáthat. Talán visszafogad. A férfiak már ilyenek.
Mennek, amerre a farkuk mered, és az eszük csak utána kullog. De hadd mondjak valamit. Én sosem bocsátok meg. Nem fogadlak el. Nem fogadlak be. És ebben a családban én intézem az ügyeket. Mert innentől kezdve számomra te a zsaruk téglája vagy. És a holnapra nem tűnsz el a városból. Én magam öllek meg. Most menj. Talán ami igazán feldúl, hogy egy nap elveszítheted. Tommy! Most jött a hír Nippertől, hogy a rendőrök átengedik őket. És hová tűntek a mi rendőreink? A rendőrség mondta el Kimbernek, hogy mit tervezünk mára. És nekik ki mondta el? Tudod mit, John? Hiába hiszem magam okosnak. Azt hiszem, én voltam az. Figyeljetek! A többség volt a háborúban, és tudja, hogy a csataterv változik, és elcsesződhet. Hát most is így van. Más lett a helyzet. Itt küzdünk meg, helyben egymagunk. A kocsmát akarják lerohanni. Végleg meg akarnak törni minket. És a törvény nem jön a segítségünkre. Azt a kocsmát helyőrségnek hívják, és ma valóban az lesz. Mert az minket illet. Igaz? Igen! Ők hányan lehetnek? Jeremiah szerint 2 teherautónyi. Szóval 3 jut mindannyiunkra. Bassza meg! De mi vagyunk, fiúk, mi vagyunk a Small Heath-i lövészek. Még nem vesztettünk csatát, igaz? Igaz! Helyes, Jeremiah. Megfogadtad, hogy többé sose fogsz fegyvert. Megkérdeznéd az urat, hogy segíthetsz-e ma? Az úrnak nem lesz ellenvetés. Rendben van. Arthur, Bárka, tiétek a szárny. Úgy, mint Szent Marynél. Curly, bárki esik el ma a Shelbyk közül. Te egymás mellé temeted őket. Jól van, még 10 percünk lehet. Békéljetek meg, ha van kivel. Úgy hírlik, hogy emberrel teli autók tartanak a város felé. A rendőrség által ismert alakok. Úgy véljük, hogy bandaháborúra kerül sor. Elrendelem, hogy minden rendőr és nyomozó hagyja el a következő körzeteket. Bordesley, Small Heath, Shardend, Grit és Haymills. Hagyják el, uram! Azonnal, és ne zaklassák az erre tartó autókat. Mi az ördög folyik itt? Hadd tépjék szét egymást. Hadd marakodjanak a fenevadak. Mi majd összeszedjük a csontjaikat. Hát elment? Nem szoktál hozzá, hogy nem kapod meg, amire szemet vetsz. Kellett a kocsmám, elvetted. Tisztes árért. Amit kaptam, az ultimátum volt. Mással is így jártál el. Tedd meg, vagy véged. Mégis különös. Itt mindenki azt akarja, hogy te nyerd meg ezt a csatát. Azt hiszem, az van, hogy te rossz ember vagy, de a mi rossz emberünk. A lány után mész? Ő már a múlté. És a múlt nem az én gondom. És a jövő sem az én gondom többé. Akkor mi a te gondod, Tommy?
Ez az 1 perc. A katona perce. Ennyi juthat egy csatában. 1 perc jut egyszerre mindenre. Ami előtte volt, az semmi. Ami utána jön, semmi. Semmi sem mérhető ahhoz a perchez. Elég perc jutott neked oda át? Úgy tűnik, nem elég. Itt vannak, Tommy! Elő a fegyverekkel, fiúk, megtölteni! Csak nyugodtan. Fel velük jó magasra, hadd lássák, mint van. Ha nincs merszed, a puska sem ment meg, nincs igazam? Mi a fenére várunk még? Add ki a parancsot. A Garrison Lane-re érkező emberek karabélyokkal jöttek. Nem hallotta? Nem ránk tartozik, mivel pusztítják el magukat. Azt is jelentették, hogy gépfegyver dördült Salt Lake-nél. Egy légnyomásos, obsitos dühöngése. Uram, csak 24 került meg a 25 géppuskából. Ha azt is beveheti valaki, akkor... Tudja, amikor átjött Belfastból, lelkendeztem tőle. Elegem volt ebből a sok mocskos korrupcióból. Mikor arról beszélt, hogy tisztára söpri ezt a helyet, magamban megéjjeneztem. Azt mondta, az ördög műve, ha félrenézünk. Eszemben sincs félrenézni, masszörmester. Egyenesen a mai nap eseményeire tekintek, és tetszik, amit látok. Nem kell így lennie, Kimber. Kicsit késő ehhez. Nem érte be a saját kis szemétdombjával, és most azt is elvesszük magától. Aha. Ha már fegyvert használunk, használjunk rendes fegyvert. Turner mester, szolgálatra jelentkezik, uram! Nem azt mondta, hogy jobban állnak fegyverek terén? Félre! Mit művelsz? Talán ezt hívjátok úgy, hogy a senki földje. Éda! Fogd be és figyelj! Elment az eszed! Azt mondtam, fogd be! A többségük ott volt a fronton. Jól tudják, mi lesz ezután. Nekem a fivéreim és a férjem van itt, de magukat is mind várja valaki. Előre felvettem a gyászruhámat.
Nézzenek meg alaposan! Szeretném, ha mindenki megnézne! Magukért kivisel gyászt! Rájuk gondoljanak! Tessék, gondoljanak rájuk! Lőjenek, ha akarnak! De ez a gyerek nem megy sehová! Úgy, ahogy én se. Igaza van. Minek kell ennyi halál? Hisz csak ők okozták. Elég! Ezt a harcot egymás ellen vívtuk Kimberrel. És véget ért. Várnak a családjaitok. Bárka, Curly. Hozzátok. Csak egy kérdést fogok feltenni. Aztán megyek. Tommy tudja, ki vagyok. Mit mondott neki? Mit mondott neki? Azt mondtam, hogy napszálta előtt megszakad a szíve. A jelek szerint ön 2 szívet tört össze. És a magamét. Szedd ki belőle! Gyerünk! Gyerünk, Tommy! Tarts ki! Tarts ki! Fogjátok le! Mindjárt meg lesz! Tarts ki! Kiáld már! Gyerünk! Tessék! Még mindig értek hozzá! Ügyel egyet. Jó, nagy levegő. Ez az! Kész van! Most rendesen eltemetjük. Egy nekiásott sírba. Igen. A domb tetején. Ígyunk Dannyre. Dannyre. Bár mindkétszer halnánk meg. Ígyunk Dannyre. Az emlékére. Az emlékére. Gyerünk.
Győztünk, ünnepeljük meg. Nos? Ki nyert? Egy Mr. William Kimbert. Holtan találtak. Golyó végzett vele. Szóval ebből az következik, hogy a pengések győztek, uram. Amúgy, uram, a kommunista agitátor Freddy Thornt elragadták átszállításkor fegyveres férfiak. Mivel épp nem voltak rendőrök az utcán, az önparancsa értelmében könnyedén megszökött és egérutat nyert. A börtönőrök felismerték a támadókat, ők is pengesapkások voltak, uram. Oda mehetnénk letartóztatást eszközölni, de úgysem lenne tanú semmire. Ahogy ma az utcán se akadt egy tanú sem. Így a Shelbyk megússzák épp bőrrel. Úgy, ahogy mindig is. Van, ami nem változik. Ugyebár. Tessék, ott tovább, gyerünk! Vigyátok, hajtsátok fel! Elég ki! Csak így tovább! Jut is maradni! Vigyunk a Shelby vállalatba! Két fia van. Vegyük be őket? Nem, semmiképp. Hadd legyen rendes munkájuk, rendes emberként. Kérem, kapcsolná nekem Mr. Churchill-t? Igen, uram. Uram, döntésre jutottam a jövőm ügyében. Mindenki elutazik. Megsérültél? Jól vagyok. Mit tudnék mondani? Nem tudom, Grace. Elmondhatnám, ki vagyok. Azt hiszem, tudom. Ahogy te is, hogy ki vagyok én. A körülmények nem fontosak. Körülmények. Ez az egész. Csak egyenruha. Igen. Egy nap eldobom ezt a fegyvert. Miért nem most? Most kezdődik, Tommy. Szeretlek. És véget is ér, Grace. Végleg vége. Beszélhetünk kedvünk szerint. De semmi esélyünk. Egy hétig Londonban leszek, ez a címem. Zárd le az ügyeidet, és gyere oda.
Van egy ötletem. Itt van, Tomira. Tomira! Viszkit nem. De ha benyúlsz a pult alá, találsz ott egy palack pezsgőt. Amit ő vett. A mai nap jó volt. Kimber emberei mind itt voltak. Így Liék átvehették a teljes versenypályát. Tervezni se lehetett jobbat. A Shelby fivérek vállalat most a harmadik legnagyobb legális bookmaker cég az országban. Persze. Igen. Már csak a Sabinék és Solomonék nagyobbak nálunk. És az egész családom együtt ünnepel. A Shelby fivérek cégére! A Shelby! Éjjel! Éjjel! Lesznek mások. A másokra. Mindre. Kedves Grace, titkárnő híján magam írom a leveleim, és nincs bennem indulat. Már rég nem gyűlölöm az ellenségeim, de még egyet se szerettem. A New York-i ötlet érdekes, de annyit dolgoztam ezért a napért, a győzelemért. Ide köt a felelősség. Az emberek, akiket óvnék, és akiket szeretek. A háború előtt, minden fontos döntés előtt feldobtam egy érmét. Talán ez most is megteszi. Polly azt mondja, a szerelmed igaz, és Polly sose téved szívügyekben. 3 napon belül értesítelek a döntésemről. Szeretettel, Thomas Shelby. További magyar hangok. Fehér Péter, Beratin Gábor, Gerő Bence, F. Nagy Eszter, Horváth Gergely. Magyar szöveg Szojka László, hangmérnök és vágó Hegyesi Ákos. Gyártásvezető Molnár Magdolna. Szinkronrendező Gál Erika. A szinkron az SPI International megbízásából a Laborfilm Szinkron stúdióban készült. Produkciós vezető Legény Judit.